Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, újra itt vagyunk. Különleges autókat hoztunk, és nem véletlenül négyen most itt az asztalnál. Olyan embert láthatok itt, akit ha valaki figyelte már a Lap Timing adásait korábban, akkor ismerhet. Puskádi Jánosról van szó, aki a Magyar Bajnokságban, az Európa Bajnokságon és a CEZ, azaz a Közép-Európa Bajnokságban is versenyez vagy versenyzett. Éppen hol van kedve menni, és ideje. Vagy ideje, tényleg mint kispapa, ezen az oldalon vannak a kispapák, mire hagyja őket az asszony menni, és ez mindkettőtökre vonatkozik. Gratulálok. És János korábban is hozott egy Fabia R5-öt, ami nagyon sokáig vezette is az abszolút időt, aztán a Hyundai R5 leverte, illetve Csabi tudott egyen jobbat menni a Hyundai R5-tel, és most János hozott egy újabbat, hiszen azóta már cseréltek fél év alatt, lett egy újabb autója, ezt úgy hívják, hogy R5 Plus. Nem hozzátok fordulok, hanem először Janihoz, kérlek, mutasd be nekünk az új autót, hiszen kívülről baromira nincs különbség az előzőhöz képest. Ez teljesen jól megfigyelés, nincs is különbség kívülről, és nem is plusznak hívják, csak hogy kijavítsanak, mert kérték, hogy a gyár ezt úgy hívja, hogy 2018 Edition, vagy Specification, bocsánat. A legfontosabb változás az a motorban történt, tehát a szíve dobog másképpen. Azt mondják, hogy a teljes tartományon belül van egy ilyen 8-10 lóerővel több a teljesítményben, meg a nyomatékban is. Egy picit lejjebb rakták, épp meséltem, hogy levették például a vízpumpát, hogy azt ne a motor hagyja, hanem külön elektromos. Ilyen apróságokkal javították, és hát ami valószínűleg itt a legfontosabb, egy új szoftvert is kapott. Ez vezérlés szoftvert, amivel úgy gondolom, hogy érezhető a különbség. És ti mit vártok, mondjuk, Csabi? Egy 8-10 lóerővel többet. És mindig szivat, igen. Mennyi volt? 45.969 és 44.303 lett az i20, de ugye nyilván azon puha gumi volt, akkor a Fabia nem volt beállítva, nem jó gumi volt rajta, ráadásul 31-es kemény, úgyhogy nyilván ez most sok változás, de az egy nagyon erős idő volt. Muszájok vagyunk a Hyundaihoz hasonlítani. Én is ezt gondolom. Úgyhogy azon belül meg, hogy hova, hogy kicsit előtte, kicsit mögötte, vagy hol, az majd kialakul, nem tudom megmondani. Jánosom? Nagyon nagyot fogunk vele menni. Nem tudom. Tehát nem érdekel az idő, mert te egyébként bemondtad a Hyundai adásba, hogy te az idő. Amikor ilyen autóba ülhetsz, hát ki a nyavaját érdekel. Ezt a hozzáállást nagyon szépen köszönjük egyébként, mert nem arról szól a műsor, hogy gyorsan menjünk, hanem arról, hogy te jól érezd magad, nyilván. Nem, hát azért ezekkel az autókkal így pontosan végig találni elsőre, úgyhogy tényleg most hónapok múlva ülünk újra R5-be, azért elég nehéz. Szerintem azért számítani fog, most már kétszer mentünk R5-össel, tehát hogy kb. Van egy kép, hogy... Nem az, hogy van egy kép, hogy mit várnál. Most vele majd. Azért ezzel várjunk. Igen, a Hyundai is volt az ibotorkana. Jó, hogy ott meghívtuk, egyből belénkünk volt az első. Nem nagyon, hát segít, hogy itt van. Ebben direkt nem akartam belemenni. Jó, figyelj, játsszuk le, ráadásul puha gumi van, és János melegítette nektek a kocsit, azt mondta, hogy nem biztos, hogy a másodiknak lesz jó, mert elmelegszik a gumi rajta, úgyhogy aki nyer, az még gondolkozhat, hogy elő akar elmenni, vagy másodiknak. Várjál. Melegítsen be azt is, igen. Neki úgyis mindegy az ujjának, úgy áll, mint az enyém, hallottál? Papíroló. Na. Ez mi volt? Nézted, hogy ő milyen is kinyitott? Nem, de ennyire nyílt ki a kezem. És ez mindegyik. Hát ennél fogd meg a kezem, mennyire fázott. Jó, elhisszük. Mit szeretnél? Nem, megyek elsőre. Ja. Akkor nem lett jó. Még azt akartam mondani, miután a múlt héten Csabi csalt, és diszkvalifikáltuk, mert rajtprogrammal indult el az RS-sel. Én azt mondanám, nem hogy számított, de igen. Nem érdekel, kizárunk. Jó. Azt gondolnám, hogy ha János engedi és megtanítja nektek, akkor ugorjunk rajtprogrammal neki a körbe. Ugorjunk? Legalább nem fordulsz le. Felszállok, igen. Nem akartalak megbántani, de ezt nem akarom nézni négyszer. Én csak egyszer. Ugye drága a kuplungja. Is. Mennyire kérdezzük? Nem olyan árakat. Úgyhogy ti ketten menjetek el, tanuljátok meg szépen. Akkor ezt megnézem én is. Jó. Én rajtprogrammal megyek. Akkor sziasztok, tanuljatok meg, öltözzél be, kössed be magadat és rajtprogramozzatok egyet. Biztos leveszem a szemüveget. Putina lássam, mit csinálok. Cipődet most nem veszed le? Nem, az ebbe elfér a Máskor lábam. szoktad? Minél komolyabb egy versenyautó, annál hosszabb időt vesz igénybe, hogy ezek beleinstallálják saját magukat. Azért ez nem olyan egyszerű történet, ez a beállít, beköt, ülést állít, övet állít, fölkapcsolgat, megtanul, mi van, ha lefulladok, hogy kell lekapcsolni, honnan lehet újra fölkapcsolni. Én azt imádom, hogy a B-oszlop mögött ül.
az óriási. És ugye pedálsor is ki van odahúzva, kormány is ki van odahúzva, csak súlyelosztás. Bence azt mondta, mondja meg kamerában, miért fontos majd a melegítőkör után a rajtnál nyomást állítani, mert ezek a slick abroncsok 80-90 fokon működnek igazán jól, elég gyorsan felmelegszenek odáig, viszont akkor a nyomás is marhára emelkedik bennük, és van egy olyan tartomány, aminél igazán jól dolgoznak, ez nagyjából olyan 2 bár és 2,4 bár közötti a Michelin gumik esetében, ebben a 4-ben kell minél több ideig tartózkodni, akkor biztosítja a legjobb tapadást. Hogyha ennél túlmész, túlmelegíted, akkor elkezd olvadni a felülete, és akkor csúszik, ha alatta vagy, akkor meg ugye puha az oldalfala, és akkor meg dülöngél. Tehát úgy szoktuk, hogy túlmelegítjük, fölmelegítjük az autót mondjuk ilyen 2-2-2-3-ra, és onnan visszatesszük 1-9-re, vagy 1-8-ra, hogy a további pici melegedés egy gyorsasági szakaszon pont abba a tartományba vigye a gumit, ami a legoptimálisabb, és ezt majd a srácoknak a Euroszol szerelői beállítják a rajtnál. Amikor stage, akkor piros akkor zöld. Akkor zöld. Hát Ez az átverés egyébként. Hát miért? Mert akkor mehet. Az a normál. A pirosa mindig ne csinálj. De nekem az agresszívabb, a zöld, meg olyan... Fölkapcsolta. Na, Ment a rajtprogram! elindul. Cucu! Mik az idők? 44-303, a másikat nem kell nézni. Új. Semmi, minden rendben, nyugi, csak megcsúszott. Ezek a szavak. Bocsánat. Ezeket nem szeretem. Nem, csak így megcsúszott, minden rendben, sorry. 44-303, és egyébként 45-969 volt az Szemben már mennyire autó. érzitek? Hát elég jó, mondjuk egy ilyet nem látok. A múltkor néztem, az 10-re eltaláltad. Igen, a másodpercben azért nem vagyok olyan rossz, de ezt az ember nem fogja megmondani, hogy tudja azt az időt. Óvatosan ment be, nem eléggé. Nem, még mindig tolta egy kicsit az elején. Igen. Mehet magasabb fordulaton. Igen, most fél másodperccel gyorsabb azért az előzőnél. Aha. Úgyhogy annál jobb, de még mindig egyen lassabb, mint a Hyundai. Elejével küzdött, igen. De hát láttad, mit kell javítani. Oda finomabban bemenni, és egyébként meg pont, hogy agresszívebb legyél egy kicsit a fordulattal. Akkor itt ne annyira nyomatékra. És a levezetőkör lényeg, hogy kikapcsoljuk a stage-et. Igen, tehát nem stage-be jövünk vissza. És nem így állunk le, ez például semmiképp. Jó. Megpróbáltam neked megmelegíteni, mert elsőre katasztrófa volt. De azt mondta Janinek, hogy pont, hogy túl melegszik, és Nekem másodikra tapad be. Olyan, mint a kicsit az Erix autó, hogy vigyázz az elejével, hogy elforduljon. Nagyon lágyan megy. Segítek beköpni. Jó. A rajt az kegyetlen. Atya úristen. És ugyanaz, amit mondod, rajtnál stage, ezt kézíték és behúzod egybe, ezt megnyomod, de elkezd villogni az egyes. És ezt meg Padló, akkor padló, és ugorj le róla. Igen? Na? És ezt már elengedted a kézit? Igen. Jaj! Na meséljen, fiam! Hú! Olyat rajtol. Jó volt. Atya úristen. Mi ment a vér a fejedből? Nagyon durva volt, és akkor nézzek le. De jól is, tehát jó volt. Nagyon jól elindultam, de első sikánig minden szép volt és jó. Elkezdtem csúszkálni, mint a disznó. 45-öt, tehát fél másodperccel jobb, mint a Skoda ideje, de még mindig egyen lassabb. Tehát végig ott lecsúsztam, egész szélesen fordultam, és akkor onnan már csak játszottam. Megnézzük, hogy a másik pilótánknak is sikerül a rajtprogram, még ott nyomást állít, és aztán megugorjuk. Mondom, a rajt az eszméletlen. 45-1 volt. 45-158 volt a... Hát de mondom, most ez a körömben szerintem volt simán több, mint egymás. Mindenhol elcsúszkáltam, mindenhova. Tehát volt kereszt, hossza, minden volt. Az a jó, hogy ilyen nagyon kezes. Tehát Abszolút, végig, ha nem csúszásban van, semmi nem... Tehát nem izgulsz miatta. Nem idegesít, hogy nem tudom kipróbálni egyáltalán. Nem, tényleg. Dehogy. Ne is. Kit érdekel? Nem.
Annó én néztem végig, hogy a S2000-esével mentél. Ez igaz. Egy egész napon keresztül. Új, de jó is volt az. Óriási, hogy Most újra elmondtam neki, hogy beleöblített, hallottál? Szerintem nagyon pontosat akar menni, és nagyon szűken akar fordulni. Mondom, szerintem most jó lett a gumi másodikra. Imádom nézni, meg egyébként hallgatni is. Egyébként kisebbet puffog, mint a régi. Mélyebb hangú, és igen. Igen, de az gázelvételnél olyanokat robbant, mint hogyha ilyen atomtenger alatt járó lenne, és ez meg egész kulturáltan. Ugye, amit hozzá kell tenni az igazsághoz, hogy akkor másféle benzinnel voltunk, meg most igen, is most másféle. egy jobb benzin van, azt mondtad. Hát, hogy jobb, nem jobb, ez nem. Hihetetlen pontosat ment. Nagy a kanyarságosség látványra jobb. Hihetetlen pontosat ment. Csodálatos. Üzemelés 44 0 48. Ez az! Megcsinálta. 2,5. Na, gondolom, akkor meglátják a műsort a paliék, lehet, hogy kiborulnak, és hozzák vissza a Hyundai-t azonnal. Annak 2019 perces. Valamit. Az igen, nagyon pontosat ment. Az látszott végig, abban a kanyarban nagyon is szép végig. sebességgel tud rámenni a Sehova nem akar főegyenesre. csúszni, biztos meg is fogja mondani, hogy mindenből csak a Te mondtam neki, legfontosabbat. hogy mikre figyeljen, hogy második. Akkor is neked köszönheti. Nem, Igen. az csak, hogy így, ha mondjuk egymásnak sokkal gyorsabban. Akkor most Jánost elengedjük majd hűteni. Egy nagyon szolid hűtőkör. Egy nagyon szolid hűtőkör. Egy. Pontos volt. Hogy? Pontos volt végig. De jó. Föld, be kell nyomni. Ezt be kell nyomni. Pakolj le, majd akkor beszélünk, ha elment a kocsi. Nagyjából azt gondolom, hogy a hűtőkör pontosan ugyanolyan lesz Puskádi Jánosnak, mint amilyen Lovász Palinak volt, úgyhogy ezért megmérjük a biztonság kedvéért, mert őt is érdekli. Meg úgy is megy egy éles rajta. Igen, hát azt mondom, úgy fog hűteni, már ebből is látszik, de közben azért hadd gratuláljunk a 44.048-hoz, ami 2,5 gyorsabb, mint a Hyundai. Ó, na, ennek örülök. Láttuk, hogy iszonyat pontosat mentél, el volt mindenki ájulva, mesélj milyen volt, miközben majd itt a háttérben rendetlenkedik Én János. pont azt mondtam Janinak most, hogy kibeszállt, úgy szerintem még mindig van benne, mert sehol nem volt túl sok, de emiatt egy picit talán túl kevés is egy-két helyen. Én nagyon azt éreztem, hogy csúszás határon mentél folyamatosan, Egész sok helyen, de van, ahol maradt benne egy pici. de hát azért az a 44-0-ás idő, az már azért felháborító. Tehát Nagyon jó Ez volt. főleg a rajt. a rajt Az király volt. vér kimegy a fejedből, Az mi? király volt. Nagyon jó. Nem, elképesztő élmény egy ilyen autóval menni, hát fantasztikus. Ő Jó, ő másik módon megy. Ez egy Igen. different modell. Igen. Az a jó hír, hogy visszavált csúszás közben és kihúzza onnan. Na, meghallgatjuk, és aztán átállunk a Mercire. 45-982, tehát olyan időt ment, mint a régi autójával a többiek, úgyhogy... Jó, És ott csinált egy rendetlenkedést, de hát ő nyilván a népnek autózott. Az óriás közönségnek, ami itt van. megszokta, hogy a közönségnek kell Ennyi. autózni. Egyébként elmondom nektek, hogy Spanyolországban úgy hívják a Janit, hogy mucho mano, ezt üvöltik az út mellett, mert mindenhol körzőzve megy. És üvöltik neki, mucho mano, mucho mano. Nézd, Az utcán ez megismerik látványos. Spanyolországban. Érdekes módon a Kanária kedvenc versenyés, és vissza is akar menni. Így, minden évben kell menni Kanárin, mert ott őt imádják. Na, álljunk át a szóval- másik autónkra. Még egy szóban Még egy szó, egyébként, mesélj. így a rendkívül sok R5-ös tapasztalat, ami most már másfélszer annyi, mint eddig. Szerintem ez így van kb. Balanszba a Hyundai R5-tel így érzésre. Most így nagyon teljesítmény nekem. A legelső élmény az is nagyon jó volt persze a régi Skodájával, de szerintem erőben most van kb. Ez úgy ott, mint a Hyundai. Én így azt mondanám így nagyon messziről megközelítve. A másik autónk
az szintén nem lesz kispálya, nem tudom, hogy fogunk ebbe az adásba beleférni, de mindegy, majd a neten lehet, hogy többet kaptok belőle. Az pedig egy sokáig kívántátok, hogy legyen AMG, szerencsére kaptunk egy kedves nézőnktől, aki nagyon bátran felhozta nekünk eléggé messziről a járművet. Ez egy C43 AMG, amiről a fiúk jóval többet tudnak, mint én. Én azt tudom, hogy átküldött a most már barátunknak nevezhető néző egy filmet róla, hogy milyeneket durrog az utcán. Én azt így mutogattam a szerkesztőségbe, hogy Skacu, kezdjön, figyeld, pukkog. Mit kell tudni róla? Pukkog. Hát azt tudom én is. Te tudod, hogy milyen adatok vannak benne, Csabikám? Adatok? Adatok nincsenek. Igen, adatok. Tehát ugye 3 literes motorja van ennek is. Természetesen nem szívóhám feltöltött motor, ugye manapság már minden. Ugye ez nem a 63, ez a 43, tehát a kisebbik AMG. Jól tudom, 367 lóerő és 520 Nm a maximális nyomatéka. Tehát teljesítményben kicsit az M3, M4 alatt, nyomatékban kb. Ott van, mert ott a sima az 500, a Competition csomagos 550. Viszont ez összkerékhajtású, úgyhogy meglátjuk. Én azt gondolom, egy picit nehezebb annál, de az összkerék miatt lehet, hogy a rajtnál előnyben van. Kíváncsi vagyok. Én nemrégiben egyébként volt egy személyes élményem AMG modellel, az egy E63-as volt, ilyen kis rövid összehasonlító tesztet autóztunk vele, és meglepetésre nekem nagyon pozitív volt az autó viselkedése. A korábbi AMG-k szerintem csak egyenesen tudtak menni, az viszont egész vicces volt kanyarba is, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy a C hogyan viselkedik. Jani, 2 mondatban mielőtt játszunk? Szerintem tényleg ez az összkerék, ami nagyon nagy pozitívum, biztos, hogy ide pont elég erős, úgyhogy nem tudom, és jó gumi rajta, az is egy fontos dolog. Kimegy másodiknak. Főleg, hogy az elsőnek a váltóját melegítenie kell, Igen. úgyhogy akkor Ja. játszunk, mert ennél se lesz mindegy, hogy ki az ügyesebb. Ő nyert. Na mi legyen? Tőlem kérdezed? Menjél, Engedd előre, én is azt gondolom. menjél. Majdnem hoztam a bukót, és tudod, a megszokás. Ja. Egy ideig nagyon szépen mentél, hogy visszatérjünk még egy mondat erejéig a Skodára. Aztán visszaültek a gumik. Valami történt. Utána valami lett valahol, és ez elrontotta az időt. De szép volt, mindenkinek nagyon tetszett. 45-9 lett egyébként, tehát igazániból ugyanazt mented, mint az előző autóval. Azt fogalmazta meg a Csabi, hogy most érzi egy szinten a Hyundai-jal a kocsit. Azt mondtátok, hogy ha lenne erős tapasztalat, akkor az a 42-43. Igen. Hát a 43 már szinte megvan, Én mert ezt ugye továbbra is 44-0-ba tartom. vagyunk. Hát Igen. csak a gumiban szerintem van egy, tehát Azért, ugye most igen. azt gondoltuk, megmondom őszintén, hogy ilyen 5-6 fok lesz, ahhoz képest, hogy most 12 van, rengeteget számít, itt egy jó minőségű aszfalt van, mi gyakorlatilag idézőbe téve téli gumik vannak rajta hátul, képtelenség, de most mentem vele, télen csúszik, tehát hogy egyre keményebb gumival szerintem már még jobbat lehetett volna menni, de hát megvan az idő, úgyhogy A következő lépcsőfok. így van. Meg ehhez képest még dicséretesebb az, hogy te tudtál úgy menni, hogy ne úszkáljon. Tehát vissza tudtad magad annyira fogni. Próbáltam. Vissza tudtad magad. János, van-e bármilyen tapasztalatod Mercedes AMG modellekkel? Mesélj arról, amíg Ritkán van lehetőségem ilyen autóba ülni. ritkán, értelek. Egy nagyon kedves barátomnak volt nagyon sokáig egy AMG autója, ő dicsérte, ő szerette. Azt gondolom, ebbe a kategóriában már minden autó nagyon jó. Mind a három. Ez már Prémium márka, amit azt szoktunk nevezni prémium márka, egyformán jó Igen. autókat. ez már ízlés Ezt kérdés. azért nem én úgy mondanám, gondolom. de hasonlóak. Hasonló. Ezt nem szabad benagyni az adásban, ezért fognak megint megszúrni. Nem baj. És az a szerencsé, hogy az, hogy lett egy plusz ember erre a műsorra, ő is azt a márkát szereti. Tehát, Igen, tudom, nem igen. segített. Ugye már Igazániból nem az van, hogy volt itt volt az itt a autót, laptime-ban az volt hát, itt az volt autója. véletlen egy autó, ami ugye még mindig jó helyen áll. Imádom ezt az autót. Na, Luki Cheaper Price. Hogy elindult? Van be rajta program is? Azt hiszem van, de hogy ezt az összkerék ezt is elhozza nagyon. Persze, de nem az, de rajta programos? Nem, szerintem Az nem azzal M4-ben van megyünk. rajta Abban program? van, tudom, de nem azzal megyünk szerintem. Nagyon szépen elmozdult. Meg se nyikkant. Nem Hát bizony. összkerék, Csak így elindul. Hány kilós az autó? Egy hét, olyasmi. az a sok. Szép hangja is van hozzá, azt kell mondanom.
az Igen. órát. Na halljuk. Időmérés 48, 7, 9, 7. És akkor hol vagyunk? Golf R van egy picit előtte, meg az MX-5, vagy igen, az MX-5 Drift, de megver 750D, X5M, RS4, és utána azok az autók. RS4. RS4. RS4 a gumi az RS4-nek nagyon. Csak így most RS4. azt nem gondoltam volna. Na? Igen. Hát gumihőmérséklet még most sincs. Azt látom, itt alig fordultál. Igen, nem tudtam befordulni, és hiába nyomod rá a gáz, valamiért nem hajtja a hátulját ilyenkor, úgyhogy ortolós végig. Igen, azt néztük, hogy És a az hátulját nem tudtam még el is löttyenteni se, tehát néha egy picit megmozdul, de nem. Az a baj, nagyon nehéz szerintem az eleje ahhoz, hogy míg nem melegszik meg az eleje, addig nem csinál semmit. Egy óra elcsúszkáltam. Úgyhogy amúgy erős, meg van rajta komoly fék, szép az hangja, nagyon csak valami gumihőmérsékletet kéne belecsiholni, mert most valamiért ez így nem. 48 vége, ugye? 7. 48, 7, 9, 7. 7 igen. Igen. Ne, alapvetően nem rossz idő, de Sehol nem tudtam vele elfordulni. igen, de mondjuk az M4 az egy több mint egy másodperccel gyorsabb nála, hogyha szeretnénk ahhoz hasonlítani. És az a szomorú tényleg, hogy még ebbe a kanyarba se. Az azt utolsóban hittem, láttam, hogy szenvedtél. vagy. Igen, hogy azt hittem, hogy legalább ideig valami lesz, de ide se. Az adatrögzítő a 43.9-et mért még a izének. Igen? Aha. De menő. Na majd kíváncsi leszek, ha kiolvassuk. Az milyen kemény, hogy a fotocella és az adatrögzítő nem mér egyformát. Hát ez GPS alapú, GPS tehát alapú, igen. igen. Tehát Annyi késés lehet benne. lehet. Na, akkor beálltunk a rajtba másodszor is. Megnézzük, Csabi mit tud. Nagyon kíváncsi vagyok. Mert igazániból nehéz bármihez is hasonlítani, de azért egy picivel talán ennél a 48 hétnél jobbat veretik. Nagyon komoly hangja van. nagyon szép. Figyelj, ilyen majdnem versenyautó hangja van a távolból. Ennek is szabályozható a... Hangja? Igen, van benne Ugye? plusz feláras a performance. igen. Ez benne van. Azt hiszem 800. Annyi, legyen is jó a hangja. Ott halad is. Igen, nagyon-nagyon megérkezett a sikánhoz. Érdekes, a sikánon meg tök ilyen sejmesen megy át. Az meg ilyen... És ahhoz képest, hogy átugrott vele a rázon, egy pattanás után Azt mondom, visszaállt. hogy Tehát a azon futóműve is nagyon rendben kell legyen. Nagyon sejmesen mozog, csak Megint nagyon tisztát, nem rángatott, nagyon szép tiszta kör volt. de megint ortolos volt. Igen, ez de- a furcsa. 48, 4, 35. Azért az már mindjárt más. 48-4-35, az 17. idő, Ford Mustang GT 5.0 elé, Golf R-t megver, új Focus ST-t megver, és az Evo 10-zel van harcban, meg a Vinyus 06-os C6-os korvettjével, 620 lóerővel. Úgyhogy az már nem olyan rossz, meg így egy másodperccel lassabb, mint egy M4. Azért az már azért nekem tetszik. Hát ő most ment 63-assal, és úgyhogy megmondja majd a különbséget. Igen. Gyakorlatilag egy hete ment vele. Szépet javítottál, 48 közepe, és így már azért sokkal jobb eredmények vannak. Az Evo 10-zel van harcban, meg a Corvette Vinyus 620 lovas korvettjével, de már megveri a Mustangot, megveri a Golf R-t, és egy másodperccel lassabb az M4-nél. Váltó. Váltó? Nagyon szép, pontos kör volt. Jó, egész jó kör volt egyébként, ereje van, ahogy Jani is mondta. Nem fordult be az eleje, de ezt ugye tudtam már. Emiatt azért szépen óvatosan mentem el mindenhova, de rajtnál is, meg később is, ha váltani kellett, az nagyon lassú volt. Valahogy két fokozat között annyit várt, hogy csak na. Úgyhogy az M4 azt tudom, hogy váltóban ennél ezerszer gyorsabb például, sokkal durvább. Futóműre összhatásra, hogyha nem nézed a váltót. Kicsit tolta az órát, ahogy Jani is mondta, de egyébként egy nagyon kellemesen vezethető volt. Nekem mondom, az E63 volt csak ilyen referenciaként, amivel nemrégiben kicsit mentem, az sokkal játékosabb volt. Igen, ennek láttam, nekem. itt próbáltál valami. Próbáltam valamit, de esélytelen volt, tehát az nekem jobban mozgatta a hátulját, ez egyáltalán nem, viszont emiatt tudtam nyugodtan gázt adni. Ha már egyszer az eleje elfordult, akkor Onnantól már ment. bármi. Igen, úgyhogy szerintem ezek az apróságok vannak, amivel ha köridőt nézzünk, akkor lehetne javítani, de
kényelmes volt. Az új abszolút időnk a Skoda R5 nevéhez köthető, aminél Jani agresszivitása nem volt kifizetődő. Rosszabbul is rajtol, és a második balosban, valamint a hosszú egyenes ráfordítóban is hibázik, így Csabi most könnyebben tud nyerni. Azt azonban nem vitathatjuk, hogy az abszolút időhöz nagyon kellett, hogy Csabi ennyire nyugodtan vezessen, és hogy 3,4 méterrel kevesebbet is autózzon. A gyorsulási értékünk egészen elképesztő, 1,562 ezred másodperc, míg a maximális sebesség is komoly 131,62 km/h, mindkét esetben természetesen Csabi az elkövető. Az AMG Merci esetében Jani jól rajtol, és 60-on már ott van 3,097 ezred alatt, azonban hibázik a második balosban, és mégis a hosszú egyenesre már újra egyszerre fordulnak rá. A váltó azonban megmakacsolja magát és feljebb vált, így Jani az egyenes végén 7 km/h-val lassabb, a 125 km/h teljesítő vetélytársánál. Oldalgyorsulásban szokás szerint Jani a komolyabb 1,45 G-vel, és szintén talán már megszokhatóan Csabi megy rövidebb úton, most 3 méterrel, aminek köszönhetően 362 ezreddel gyorsabb eredményre képes. Akkor 2 hónap után újra sikerült dönteni csúcsot, gratulálok. Jánosnak köszönjük szépen, hogy hozta az autót, nektek köszönjük, hogy minket választottatok megint. Keressetek bennünket Facebookon, YouTube-on, kövessetek, lájkoljatok, és remélem, hogy a következő héten is valami agresszív adással jövünk. Addig is sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője.